Krisztusban, kedves testvérek! Amikor körülöttünk, vagy a világ bármelyik pontján valami rosszul működik, akkor minden ilyen rossz működésnek valamiféle rendetlenség az alapja. Itt nem a háztartási rendetlenségre, hanem az élet működésének a rendetlenségére gondolunk. Az Éden kertjében az Isten úgy rendezte el az embernek a világát, hogy ebben az édenkerti állapotban minden rendben működött, mindenféle kapcsolat rendben működött. Rendben működött az emberi kapcsolat, az első értelmes emberpárnak, Évának és Ádámnak a kapcsolata. Rendben működött a természettel való kapcsolatuk, és rendben működött az állatvilággal való kapcsolatuk is. Isten a maga bölcsességében, a maga teremtő jó szándékában rendet alkotott ebben a világban, és ez a rendben történő működés, ez az embernek az örömét és a boldogságát szolgálta. A sok összetörés, a sok elszakadás, a sok bűn után jelenik meg az embernek a világában a rendetlenség és a belőle származó bajok, és persze ennek a rendetlenségnek az Istennel megromlott kapcsolatunk az oka, és a jövőképek pedig, amit a próféták mondanak, ez valamilyen módon általában ráutal arra, hogy az Isten elég nagy ahhoz, hogy helyreállítsa majd ebben a világban a rendet, azt a rendet, ahol újra békesség van, és rendben történő kapcsolatok vannak emberek között, és rendben jön az embernek a kapcsolata még a természeti világgal is. Izáiás prófétának van egy ilyen látomása az eljövendő isteni országáról, hogy egy csecsemő játszik a vipera fészkében, és nem esik bántódása. Itt arról a rendről beszél Izáiás, amelyet elveszített az ember az Éden kertjében, és amelynek a helyrehozatalában nagyon nagyokat segít nekünk Krisztus, de a teljes rendbejövetele ennek a rendben történő világnak igazából csak az eljövendő kornak, Isten megvalósult országának az eredménye lehet. Ebben a történetben ezt látjuk. Az Isten úgy alkotta meg az embert, hogy az embernek egészsége legyen, békessége legyen, harmonikus kapcsolatai legyenek szülő-gyermek között, harmonikus kapcsolat legyen a világgal, még a természeti világgal is. Hogy egészséges legyen, végigélje ezt az életet. Nyilván ebben az édenkerti állapotban is lett volna halál. Mert az embernek az Isten által megalkotott rendje, hogy egy testben, egy jól működő testben éljen évtizedeket ezen a világon, és aztán visszaköltözzön a létrendjét, megváltoztassa, és visszaköltözzön az Istennek a világába. Csak ez nem egy ilyen dráma és fájdalmas halál lett volna, mint ahogy mi ma megéljük általában a halált. A saját halálunkat is, meg az általunk fontosnak ítélt emberek halálát is. Ennek a fiúnak a rendetlenség teszi tönkre az életét. Nem működik rendben az élete, nem firtatja a történet, nekünk se az a dolgunk, hogy keressük, hogy mi miatt beteg ez a gyerek. Hogy hogy felelőtlen volt, hogy így esett bele. Ráadásul valami pszichikai betegsége van, amiért az ember talán a legkevésbé felelős. Van valamiféle rendetlenség az életében, ott mindenkiben rendetlenség volt. Rendetlenség volt ebben a fiúban, rendetlenség volt az apában, nyilván neki talán nem volt elég hite, rendetlenség volt még az apostolokban is. Jézus azért korholja az apostolokat, mert továbbadta nekik a gyógyító, az ördögöket kiűző hatalmát, és az apostolok nem élnek, nem tudnak élni a nekik adott hatalommal. Mindenkiben rendetlenség van a történetben. A világnak, a mai korunknak az egyetlen igazi esélye arra, hogy sokkal nagyobb békességben és örömben működjön az életünk, hogyha valamilyen módon a rend egy kicsit helyreáll. Az Isten által megalkotott rend egy kicsit helyreáll a világban. A Krisztusban helyreálló rend megmutatja nekünk, hogy miről van szó. Ez azt jelenti, hogy a természetes életünknek, meg a természet fölötti életnek egy kicsit közelebb kell jönnie egymáshoz. Ugye a természetes élet alatt értjük azt, amit ma mi élünk. Ebben a fizikai közegben, a Földnek a közepén, a testünknek a templomában van egy egészen testi, egészen Földhöz kötődött életünk, van egy természetes világ, ahol az érzékszerveink fölfogják ezt a világot, ebben a világban élünk. De van egy természet fölötti világ is.
Az Istennek a világa, a kegyelmeknek az a világa, amelyet Isten oltott bele már a teremtéskor, amelynek a kegyelmi megerősödését, működése által megvalósította Krisztus. Szóval van egy ilyen természet fölötti élet, ahol minőségileg ez egy másféle élet. Nem akarom teljesen úgy szétválasztani, hogy van egy testi élet, meg egy lelki élet, de valahol azért mégiscsak közel járunk ehhez. Van a természetes életünk, és van egy természet fölötti életünk is. Életünknek a legtöbb öröme és a legtöbb boldogsága az gyorsan jövő és menő testi örömök fölött sokkal inkább a lelki állapotunkból és a lelki örömeinkből származnak. Ami kapcsolati életünk, az sokkal több egy testi kapcsolatnál, sokkal több minden öröm költözik egy embernek az életébe a maga lelki kapcsolatai által. Az két ember közötti lelki kapcsolatból, meg az Isten és az ember közötti kapcsolatból. Sokkal több örömünk van ebből, tartósabb és hosszabb távú örömeink vannak ebből. Amellett, hogy nem vetjük el a testünkből, meg a természetes világból származó örömeinket. Szóval, ha valaki csak ennek a földnek él, és csak a testnek él, az önmagában mindenképpen egy kudarcos élet. Krisztusnak a művészete ebben az istenemberi állapotban az, hogy ő a természetes életben, a természetes világban jól élve és jól működve sosem felejtette el, hogy ő honnan jön, mindig egy élő és közeli kapcsolatot ápolt az atyával, és ez a természet fölötti élete végig kísérte életének minden pillanatát és szakaszát. Az ember a maga megváltottságával, a maga meghívatottságával igenis rendelkezik azzal a képességgel Isten kegyelméből, hogy a maga természet fölötti életét sokkal közelebb hozza a maga természetes életéhez. Hogy a hétköznapjaink azok ne Isten nélküli napok legyenek, hogy a mindennapoknak a reggelében, estéjében, az örömében és a fájdalmában, hogy mindig ott legyen valahol az én természet fölötti elhivatottságom. Tudjam, hogy én honnan jövök, és minden életemnek, fiatalságában, életének delén vagy öregségeben mindig tudjam, hogy én hová tartok. És ez a természetes világ nyilvánvalóan egyszer lehullik az ember életéről. Az a kérdés, hogy ha most hullana le rólam ez a természetes világ annak minden javával, testiségével, akkor milyen ember lehetnék én? Mi marad belőlem emberből, hogyha lehullik rólam minden, ami evilági, ami nem természet fölötti. Szóval a világnak azért van esélye, hogy a kapcsolatok egy kicsit megerősödve a természetes és a természet fölöttiben, hogy mégis egy kicsit nagyobb rend legyen ebben a világban, és a nagyobb rendből kevesebb baj származzon. Amikor Krisztus megjelenik a maga természet fölötti istenségével ebben a világban, akkor egyszerűen csak az történik, hogy helyreáll a rend. Ugye Krisztusnál nem volt kérdés, hogy én hiszek vagy nem hiszek. Önmagában, vagy az atyában, akivel egy lényegű. Tehát nem volt kérdés. Krisztus van, ezért mindig rend van. Ha Krisztus a maga rendjével megjelenik egy életállapotban, akkor ott maga körül helyreáll a rend. Krisztus nem nagy látványos gyógyítást művelt itt, nem úgy, mint ahogy vakot, hogy földre köp, sarat csinál, megkeni, meg megfogja, meg felemeli a kezét a Naimi ifjúnak, vagy Jairus leányának. Semmi. Jézus egyszerűen megjelenik, és a tanítványok nem tudták kiűzni, az apa elpanaszkodja, hogy elhoztam a tanítványokhoz, Krisztus egyszerűen csak megjelenik, és helyreáll a rend. Az alapvető kérdése az életünknek, amikor a saját életünknek a rendjére gondolunk, vagy rendetlenségére, az az alapvető kérdés, hogy mennyire van közel hozzám Krisztus, mennyire akarom közel vinni az én életemet Krisztushoz. Hogy sütögetem-e a magam pogácsáját, itt ezekben a evilági örömökből, vagy pedig egészen megpróbálom az életemet annak minden járulékával és körülményével közel vinni Krisztushoz azért, hogy az én életemben erősebb legyen a rend, kevesebb bajom legyen. És itt az embernek a maga rendjét, meg a rendetlenségét sokféle síkon kell vizsgálni. Az alapvető kérdés, hogy áll benned a rend? Hogy mennyi elégedettséged van a lelki természetűségeddel, mennyi elégedettséged van az okosságoddal, azzal a bölcsességgel, amivel az életedet tudod irányítani. Hogy mennyi benned a rend a testi életedben, a testi egészségedben, a higiéniádban, a szexualitásodban, hogy mennyi rendetlenség és mennyi rend van. Hogy mennyire tudod életednek minden területébe beengedni Krisztust azért, hogy ott nagyobb legyen a rend. Ezekben a természetes dolgokban is.
Hogy mennyi rend van bennem az egészségemmel és a betegségemmel kapcsolatban. A hiányosságaimmal kapcsolatban. Mennyiféle módon jelenhet meg a rendetlenség az ember életében. A lelkiségében, a rossz kapcsolataiban, a testiségében. Milyen rendetlenséget élünk meg sokszor családi kötelékeinkben. Milyen rendetlenségeket élünk meg egyházi történelmünkben. Mennyi rendetlenség van, ami az embernek az életét kikezdi. És ezeknek a rendetlenségeknek alapvetően az az oka, hogy nem vagyunk elég közel Krisztushoz. Hogy nem így kezdődnek a mindennapjaink, nem így fejeződnek be sokszor a mindennapjaink, hogy nem jut eszünkbe az élet napközbeni küzdelmei közepette az, hogy nekem életem minden pillanatában közel kéne lenni Krisztushoz. Mennyi rossz lelki állapot, mennyi háborgás van bennünk a saját dolgaink miatt, a családjaink miatt, az egyházi történelmünk miatt, mennyi háborgás van bennünk, amit nagyon nehezen kezelünk. Értetlenül állunk és csak a fájdalmait hordozzuk ezeknek a rendetlenségeknek. Az egész evangélium nem csak ennek a történetnek, az egész evangéliumnak a legfontosabb üzenete, hogy közel kell lennünk az Istenhez. És minél több a háborgásunk, lelki, testi, történelmi dolgainkban, kapcsolatainkban, minél több a háborgásunk, az mindig annak a kijelzője, hogy már megint túl messze vagyok. Megint túl messze vagyok, mert Isten, Krisztus a maga szelídségével, a maga békességével, a maga rendet teremtő hatalmával, ő igenis ott lehetne az én életemben, és akkor az én életemnek sokkal több békessége, sokkal több egészsége lenne. A történetben mindenkiben rendetlenség van. Az apában, a fiúban, a tanítványokban, még a körülálló írástudókban, akit közvetlenül nem említ ez evangéliumi történet. A Jungnak, a nagy pszichológus, filozófus gondolkodónak az egyik művében leír elő a rendről egy képet, ahol azt mondja, hogy Kínában, ami nem egy keresztény ország, egyszer bezárulna az ég, és olyan szárazság van, ugye Kínában a mezőgazdaság, meg a rizs, annak a termelése rengeteg vizet igényel, és megvan ennek a világnak a rendje, megvan a klímája, és ha rendben történnek a dolgok, akkor minden működik, minden simán megy. És egyszer egy nagy asszály közepette, írja Jung, hívnak egy esőcsináló remetét. Nem azt mondja, hogy egy keresztény embert hívnak egy esőcsináló remetét. Milyen remetesség, ez nem számít igazából. Hogy jöjjön és csináljon valamit, mert itt a szárazság, meg az éhínség, meg óriási csapások jönnek. És elmegy a remete, és hát várják, hogy akkor most nagy varázslat történik. A remete épít egy sátrat, bemegy a sátorba, és nem történik semmi. És benn van 3-4 napig a sátorban, ki se jön, és a negyedik napon elkezd esni az eső. És akkor kijön, szedi a sátorfáját, és megy el, de azért elmenőben megkérdezik tőle, hogy mit csináltál? Azt mondja, hogy én ide jöttem hozzátok, ezen az éghajlati vidéken, ebben az évszakban, itt az a rend, hogyha esik az eső. Tudjátok, így történik évezredek óta, itt ebben a klímában, ebben a földrajzi ponton, ebben az időszakban, itt esik az eső. Itt túl nagy volt a rendetlenség a természetben is, a természetben miattatok is, és én bementem a magam sátrába, és megpróbáltam magamba rendet tenni. És a magamban helyreállított rend elkezdte meghatározni a rajtam körüllévő világot is, és amikor én eljutottam arra, hogy bennem belül rend van, akkor megindult az ég, és esett az eső. Egy nagyon nehéz világban élünk, kétségtelenül. Nagyon nehéz megvigyázni a személyes kapcsolatainkat, a házasságunkban, a szülő-gyermeki kapcsolatainkban, még egy szomszéddal is. Nehéz megőrizni az Istennel való jó kapcsolatunkat akkor, amikor a folyamatok rossz irányba mutatnak. Személyes életünkben, társadalmunkban, sokszor egyházi folyamatainkban is. Az ember nagyon nehéz, nagyon sok kérdéssel él ebben a világban. És azt gondoljuk, hogy a körülöttünk zajló rossz folyamatok határozzák meg az én életemet is, nem vagyok jól. Mert egy nehéz korban élek, mert nehezek a folyamatok, minden szinten nehezek a folyamatok, és ezért én egy rossz kedélyállapotban élek. Sokkal több a panaszom, az örömeim, vagy a vicceim is igazából csak cinikusak, mert tele vagyok valamilyen fájdalommal, valami elégedetlenséggel. Én nem gondolom azt,
A jungi történet alapján sem, de az egész evangéliumnak a üzenete alapján sem gondolom azt, hogy az én rossz lelkiállapotom ez mindig a világból származik. Én azt gondolom, hogy ez igaz, az a folyamat fordítva is történhet. Hogyha bennem helyreáll a rend, és megnyugszom az én életemmel, elfogadom életemnek a körülményeit és a járulékait, lélekben és testben. Az, hogy engem fontosnak tekintenek, vagy kiselejteznek. Hogy számítanak rám, vagy nem számítanak rám, hogy értékesnek, vagy értéktelennek tekintenek. Ha megelégszem, elfogadom Istentől az életemet, ennek minden körülményével, ha helyreáll bennem a rend, az elfogadás és az elégedettség által, akkor ez a bennem helyreálló rend, ez meg tudja határozni a körülöttem élő világot is. Nem a világ engem, hanem én a világ. Nem kell megváltanunk a világot, ezt Krisztus megváltotta. De van egy szűk emberi környezetem, van egy barátságom, egy szomszédságom, egy házasságom, van egy gyermekem vagy egy anyám, és hogyha én megpróbálom ezekben a magam életében ezeket a rendeket helyreállítani, akkor nekem lesz egy szélesebb, engem körülvevő világom, amelyben sokkal nagyobb lesz a rend, azért, mert én ezt a rendet sugározom kifelé. Ha én Krisztus közelébe jutok, akkor bennem nagyobb lesz a rend, és nagyobb lesz körülöttem is. Ugye mi itt rendre 70-80-90 gyereket is megkeresztelünk ebben a templomban egy évben, és sok gyerek nehezen viseli. Eljön, idegen neki a templom, idegen a pap, egy idegen környezet, idegen szertartás, sok minden összetöri a kis gyerekeknek a világát. És nagyon sok gyerek ordít a keresztségben. Mert neki annyira idegen ez az egész történet, hogy megretten. Főleg egy nagyobb bacska, több hónapos gyerek már egészen érzékeli körülött a világot, és megretten és sír. És számtalan, a legtöbb esetben egy ilyen szertartást végig síró gyereket, ugye az a szertartás vége, hogy a pap megfogja a kisbabát, és beviszi a szentélybe. A lányokat az ajtóba, a fiúkat bejjebb. És amikor ez az ordító gyereket a pap beviszi, akkor általában az eseteknek a 95%-ában az ordító és síró gyerekek elhallgatnak. És nem a papnak a varázslata ez, meg nem a papnak a feltétlen rendben lévősége ez, hanem beviszi a szentélybe, ahol Krisztus él és lakik az oltáron. És amikor egy embert, egy ilyen csecsemőt, aki még nem tudja irányítani se, a maga életének a folyamatait se, amikor egy pap beviszi a szentélybe, Krisztus közelébe a gyereket, akkor a gyerekben helyreáll a rend és elhallgat. Istennek a csodái, a közelségnek a csodái. Elég baj, hogy a keresztségi szertartásokat már nem az egész egyházközség ünnepli, hanem mindig csak egy család van itt, nekünk ezt látni kéne. Vagy ha a családunkban történik, legalább akkor látni kéne, hogy Krisztus közelében helyreáll a rend az embernek az életében. Egy csecsemő életében is, a te életedben is, meg az én életemben is. Gondold át a rendetlenségét, és gondold át, hogy mennyire vagy közel Krisztushoz. A liturgiában Istennek az a csodája, ebben a liturgiában is, hogy egészen közel engedi magához az embert, és testében és vérében egészen közel, testi kontaktusba akar lépni velünk az Isten. Minden áldozásunkban gondolni kéne erre, hogy Isten azért költözik belém Krisztus testében és vérében, hogy bennem egy kicsit helyreálljon a rend. Minden liturgiának ez a csodája. Krisztussal nem kell feltétlenül olyan személyes kapcsolatban, nem is tudunk olyan személyes kapcsolatban jutni, mint az apostolok. Elég, ha Krisztus közvetve van közöttünk jelen. Krisztus azért korholja ezeket a tanítványokat, mert ő odaadta a maga hatalmát ezeknek a tanítványoknak, és nem tudtak vele élni. Ez egy közvetett Krisztusi jelenlét volt. Krisztus, amíg ez a vívódás történik a tanítványok meg az apa és a fiú körül, addig Krisztus a hegyen van. Néhány kiválasztott tanítvánnyal az Úr színváltozás hegyén van. Onnan visszatérve ez a két tanítvány, aki ott volt, ez a három tanítvány, aki ott volt vele, ez tudta volna, hogy mit kell csinálni. Egyszerűen csak közel kell menni, bennük akkor helyreállt a rend, mert Isten megmutatta magát nekik, úgy, ahogy embereknek általában nem. Tudták volna, hogy egyszerűen közel kell lenni. Ebben a liturgiában is talán ezt a közvetlenséget nem látjuk Krisztustól, de elég nekünk, hogy Krisztus közvetve jelen van. Apostolok, apostol utódok, pápák, jó püspökök vagy papok által talán. Közel van hozzánk közvetett módon az Isten, és ez a közelség a liturgiában mindenképpen békességet,
rendet és örömet jelent nekünk. Az a dolgunk, hogy ezt a rendet, ezt a békességet, amit helyreállít bennünk itt az Isten, ezt vigyük el a hétköznapjainkban, és minden életeseményünkben, minden folyamatában, ami életünknek, gondoljunk erre a közelségre. Hogy Krisztus közelsége lelkünkben és testünkben rendet teremtsen, és Krisztusnak a közelsége olyan módon állítsa helyre az életünket, amelyben sokkal több öröm és békesség van, és ebben az örömben és a békességben vihet bennünket az Isten a maga országa felé, ahol egyszer teljesen helyreáll a rend, ahol életünknek beteljesül minden vágya, ahol minden örömnek és boldogságnak a felső fokon lehetünk az osztály részesei. Hát figyeljünk Krisztusra, figyeljünk a rendre, és így teljen örömben és békességben az életünk. Ámen.